Sziasztok, ez most egy kicsomagolós videó lesz a becsomagolós helyett, hogy emlékezzek rá, hogy mit hova tettem, és ne kell jövőre újra nulláról kitalálnom. Másrészt meg valaki kérdezte is, hogy mit szoktunk vinni magunkkal, úgyhogy ez most az, utcu neki. Kezdjük az alap dolgokkal, ami szerintem mindenkinél egyértelmű lesz, de azért teljesség kedvéért. Térdvédő 2, sípcsont és térdvédő egyben. Hátizsák, benne a vizes palack. Ezzel némi súlyt meg lehet spórolni a motoron, mert a hátadon van. És elég jó, mert menet közben is lehet belőle inni. Motoros nadrág, motoros kabát, bukós isak. Mi ezt a BTS 3 nevű csodát használjuk. Árban elég jó, amúgy alapon működik, és a párosításra szoktak lenni sokszor gondok induláskor, de utána egész nap tudunk egymással beszélni Petivel, úgyhogy árérték arányban jó. De ha netán valaki akar ajándékba adni egy jobbat, akkor ne fogja vissza magát, vagyis egy kettőt. Ezt ide szoktam kötni hátulra, ez a sátor. Nem hoztam most fel a kötözőt, de 2 spaniferrel szoktam ide húzatni. De szerintem ez ennyi. Ebből akarok egy kisebbet, mert ez kicsit nagy. Bár a súlyát letornáztam majdnem 5 kilóról 4 körülre, de még van hova. Alapvetően Péter is, meg én is másképp pakolunk. Kicsit, de ezeken az endurokon kicsi a tanktáska, vagy nem tudsz mindenféle tanktáskát felrakni. Úgyhogy ilyen vartam egy ilyen saját tanktáskát, ami ilyen mole cuccokkal van megcsinálva. Ezekre lehet akaszgatni mindenféle ilyen egyéb táskákat. És ebbe olyan dolgokat szoktam rakni, amik ilyen menet közben kaja, fejlámpa, ami esetleg kell, hogyha sötétbe táborozunk le, ahol kezdjük, ugye. Nekem aludobozok vannak, ami nem a legkönnyebb és nem a legoptimálisabb választás, viszont kényelmes benne pakolni, és biztonságban van, ami benne van. A hátsó doboz is aludoboz. Áthoztam ide az aludobozt, hogy ne a motoron kelljen szórakozni vele. Ez a menetrend szerinti jobb hátsó doboz. Ebbe bent van a matrac, dekatlanos. Kaptak egy listát, hogy mi hol, vagy mi az, amit pontosan használunk, meg mennyi gram. Hálózsák. Egy felfújhatós párna. És a hozzátartozó húzat. Ezek a pót dolgok egy szatyorban. Egy kötél, hogyha netán valamit vontatni, vagy akármire jó lehet. Ez egy rakás ilyen összekötő, meg akármi, hogyha elesünk az akciókamerával, amik rögzítik a motorra, bukóra, abból a pótok. Aztán ebbe a dobozban van az esőruha. Hosszabbító és elosztó egyben. Ez egy 4-es elosztó, én csináltam, ti is tudtok magatoknak csinálni. Ez most egy 15 méteres kábel, az eddigi 40 méter helyett, hogy súlycsökkentési projektben vagyok. Gumikábel. Ezzel ez a doboz ki is fújt. Lássuk a másik dobozt, következő doboz. Folytatván a dolgokat, kesztyű. Ez benn maradt itt. Aztán necesszer. Ezeket majd még aprólékosabban megnézzük. Egy törülköző. Egy másik törülköző, hogyha vizes időben van az ember, akkor ez jól tud jönni. Egy kis ilyen törlőkendő. Ez, hogyha a sátor netán párásodik belül, vagy nagyon esős az idő, és kicsi víz kerül be, akkor szokott jó lenni. Ez a pumpa.
amit a kerekek engedésére és fújására használjuk, mert telepezés előtt mindig leengedjük, és utána meg felfújjuk. Ebbe a kompressziós zsákban az összes meleg ruha és a motoros cuccok. Ebben van összes póló, alsógatja, az okni. Ezt nem lenne kötelező vinni, ez egy ilyen mobil grill. Nem volt nehéz, úgyhogy bevállaltam. Aztán itt vannak a tartalékkaja, croissant, nedves törlő, kendő, azokra az pillanatokra, amit egyedül tett az ember, meg egy keksz, hogyha innentől megszorulunk valahol. Kajából szoktunk még vinni ilyen energiaszeleteket, meg ilyesmit is. Na hát itt ennyi az oldalsó doboz tartalma. Ez volt a menetirány szerinti jobb oldali, nem, bal oldali doboz. Itt. Most pedig nézzük a hátsó doboz tartalmát. Ebben még egy kisebb káosz van, mert nem pakoltam ki. Ez a Panasonic fényképezőgép, ami ott van most, ott veszi a dolgokat. Ide kirakom egyelőre a tokját. Ez a hangrögzítő, ezt nem mindig szoktuk használni, sőt mostanában ritkábban. Sapka és kendő. Sapka nyilván napsütés ellen, a kendő meg, hogyha alszol, akkor is jó lehet a fejedre. Vagy érdemes, hogyha hidegebb időben megy az ember, akkor egy téli sapkát vinni. Ez szintén kendő, mostanában ezt szoktam a fejemre húzni. Ez egy kar, vigyó, parakord. Ez is kötél, hogyha valamire kell. Ez itt a drón. Ez csak egy pár ilyen tartalékzacskó. Ez a mentőeszköz, amivel menteni szoktuk a videók nyersanyagait esténként. Nagyjából ez az. Zsepi az mindig jó van az embernél. WC papír szintúgy. Van egy gimbal, amit én szoktam használni, de a Peti nem. Ebbe az akciókamera jön fejemre. Szeretem az ilyen vízszintes irányú felvételeket. Ebben vannak memóriakártyák. Ez egy töltő. Ezzel lehet a drónt is gyors tölteni, meg a telefonomat is. 3 portos. Az USB kábelek. Ebben van az Osmo, az akciókamera, meg egyéb cuccai, de majd ezt is még kirészletezem. Powerbank, egyéb kábelek. Ez egy matracpumpa. Na, ezeket oda viszem, és ott részletesebben megtárgyaljuk. Néhány zsugorcső, az mindig jó, hogy valami elektromos gond van. Meg egy kis fényképezőgép állvány. Na hát ez volt a hátsó doboz. Itt van egy tárcsazár, hogy valahol le kell rakni a motort. Ez némi szemét az izzó cserélésből, mert ez kiégett menet közben, ugye? Az utolsó túrán. Van egy telefon nyilvánvalóan. Ja, ebben a fejlámpa, amit már beszéltünk, és más egyelőre nincs. Ebben egy szigetelőszalag van, nem optimális. Jaj, tényleg, és ebben van egy fűrész. Szigetelőszalag megszakik. Ebben van egy ilyen fűrész, amivel lehet kidőlt fát átvágni, ha esetleg az ember nem tud tovább haladni, de nagyon. Még eddig mindig ki tudtuk kerülni, úgyhogy nem kellett. De kipróbáltam már itthon, és egész jól viszi a dolgokat. Jó, más ebben nincs. Ez meg megszökött. Na nézzük először a műszaki dolgokat. Ez nem optimális teljesen, mert még a kábeleken kell kicsit majd csökkentenem, mert egy csomó csak mindig bedobtam.
Hát egy rakás USB kábel, töltő, mit tudom én, ezeket erősen csökkenteni kell, mert túl sok. Tartalékmikrofon. Ja. Hát ez ennyi, ez mindenki számolja ki mennyi kell magának, ezt nekem is még ki kell. Szóval ebben van egy pumpa, kisebb, mint a hozzáadott ilyen pumpazsák, a matrachoz adott, és nagyon gyorsan felfújja, sokkal kényelmesebb és nagyon könnyű, úgyhogy ez ilyen kényelmi dolog nekem. Aztán ebben az ND szűrők az akciókamerához, egy powerbank, ami ilyen gyors töltéses, ez jó nagy és nehéz. Egy sok portos, 10 portos, vagy nem is tudom hány portos töltő, hogy egyszerre tudjak tölteni mindenféle cuccot. Tartalékakkumulátorok a rendes kamerához. Plusz megint csak USB kábelek, ennyi nem kell, tehát ja. Ez pedig egy microSD olvasó a mentéshez, hogyha kell ilyen extra valami tartalék. Nézzük a másik táskánkat. Ebben is egy mikrofonkábel, hogyha bukóba be lehessen vezetni. Itt is tartalék töltőkábelek, nagyon sok töltőkábel van nálam. Itt is van 2 ND szűrő még, bár ez lehet, hogy jövőre nem vívődik. Telefonomnak a töltőkábele, akciókamera, annak a tokja, egy ilyen hangszűrős, vagy zajszűrős szivacsal. Ebben vannak a tartalék aksika az akciókamerához, az ingyen töltő is és tároló is egyben. Ez töltő a fényképezőgépemhez. Igen, ez egy kütyű, amivel le lehet szedni a hangot a headsetről a bukóba, menet közben is rámenteni a hangrögzítőre, de ezt szintén nem nagyon használtuk mostanában. Igen. Ez a másik akciókamerához, amit szintén nem vittem már magammal. Egy mikrofon. Vagy lehet, hogy nem is ehhez. Ja nem, ez a DJI-hoz. Ez az Osmohoz egy mikrofon. Ja. Az akciókamerához egy ilyen külső hangátalakító, hogy be lehessen dugni mikrofont. Ez még egy ilyen trükk. Ez egy külső ilyen billentyűzetemuláló. Ha bedugom ebbe a mentőeszközbe, akkor a telefonnak az androidos telefonnal lehet billentyűzetet emulálni, meg egeret, és akkor lehet rendesen használni, mint egy számítógépet. Ja. Na hát ezek voltak a műszaki dolgok. Na, jöhetnek a ruhák. Ezek a motoros ruhák. Az elején ilyen packing cube-okat használtunk, de áttértünk erre a kompressziós zsákra, mert több dolgot be lehet tenni, meg gyorsabb kipakolni belőle, meg bepakolni is. És össze lehet tök jóra kompressziózni, mint ahogy neve is mutatja. Na. Ez mind befért ebbe. Kompressziós zsák, technikai pulcsi, fürdőgatya, hosszú és rövidnadrág egyben vízálló zokni. Ez jó dolog, mert egy csomó helyet spórol vele az ember, nem kell ilyen külső vigyó és a motoros ruhák. Aztán ezek meg a sima ruhák. Na, ez egy tartalék tasak, amiben a szennyes ruha kerül, mivel most mindent kimostam, ezért ez nincs. Ebben vannak az oknik. Ebben vannak az alsógatyák. 1, 2, 3, 4. Ennél többet nem is szoktunk vinni, mert tusolás közben vagy után tök jó ki lehet mosni. 5 darab ugye van az embernél, mert egy van rajta. És akkor 4 darabot visz magával. Ebbe pedig a pólók vannak. Egy póló, ezt ide átmozgatom. Zokniból is szoktunk vinni egy ilyen 4-5 darabot, 4-et inkább.
Amúgy elég kevesebb zokni, csak hogyha esős idő van, akkor nem. Szóval egy póló, két póló, három póló, négy póló. És a tokjuk. Na, hát ezek a ruhák. Ígértem még, hogy megmutatom, mi van a neszeszerbe. Fogsejem, gyomorsáv lekötő, borodfa, elektromos fogköfe, annak a töltőkábel, megint egy töltőkábel. Itt van benne a fogköfefej, egy pici fogkrém. Úgy szoktam, hogy veszek egy olyat, amit szeretek, és azt átnyomom ebbe az utazósba. Ez egy dezodor, gyógyszerek, fájdalomcsillapító, ilyesmi, ebbe egy szappan van, és egy varázslatos orrspray az ordogulásra, allergia idején. Na hát ennyi. Kimaradt még egy-két dolog. Én bakancsot használok, de inkább használjátok rendes motoros csizmát, ami véd rendesen, ilyen csuklós. Aztán van egy pénztárca, amiben a megfelelő országnak vagy országoknak a pénzei mennek, hogy ne keveredjenek össze az itthonival. Van egy gimbal, amit az akció és a rendes kamerához használok, a nagyhoz. Ez két spirálzár. Ezekkel szoktam a ruhákat rákötni a motorra, a nadrágot, meg a kabátot, hogy áthúzom az ujjukon a spirálzárt, és akkor oda láncolom valahova. Aztán van egy papucs, ebbe szoktam a tengerbe is bemenni, ebbe tusolok, és szintén, hogyha nagyon meleg van, és mászkálunk valahol, ahol netán, bár ez nem nagyon szokott előfordulni, városi mászkálás, akkor ezt szoktam felvenni, szóval ez egyben minden. Aztán szoktam még inni egy tabletet magammal, hogy vissza tudjuk nézni a felvételeket. És az idei új szerzemény, ez még nem volt velem, ez egy hőmérő, hogy lássam, hogy mennyi volt a minimális meg a maximális hőmérséklet egy-egy éjszaka után, mert itt szeretem látni. Hát, ja, meg még a hangrögzítő is van. Ja, meg a kézikamera, de azzal most veszem, ez egy kis Fimi Palm, ezzel veszem fel a dolgokat. Ebben az első sárvédő táskában vannak ezek a dolgok. Azt mondja, hogy egy pót, kuplung és fékkar, defektjavító, tubeless rendszerez, mert ugye belső nélküli a rendszer. Van egy dugós kulcs, amivel le lehet szedni a kereket. Forrasztón, ez egy pótizzó előre. Spaniferek, vagy mi ez? Gyorskötözők, egy bovdányjavító készlet, pótcsavarok, meg egyéb ilyen bigyók. Egy hajtókara a kerékkulcshoz. Egy állítható kulcs. Ezekkel lehet a defektet megjavítani, egy kerékküllő, meghúzó, kilazító készlet, meg a másik dugó. Levettem a hátsó dobozt, mert a tétén gyárlag itt is van egy tartó. Ebben van a kötelező elsősegélycsomag, egy bovdányjavító készlet, hogyha szakadás van, mert ez volt a legutolsó túrán. Egy cső. Ez egyrészt arra is jó, hogy benzint fejts le mástól, hogyha kell. Valamint arra is jó, hogy levegőt tudjál szerezni egy másik kocsi vagy motor kerekéből, hogyha minden kötél szakad. Pótizzók, pót első és pót hátsó izzó, mindenféle biztosítékok, kis csavarok, egyebek. Belsős kerékhez ilyen
javítófoltok, mert egyikünk szokott magával vinni egy pótbelsőt is, mert amúgy tubeless használunk, ezek pedig motorgyári szerszámai. Azt nem fogom kivenni. Ide ki van pakolva most egy ilyen összefoglalóképpen minden, végigmegyek rajta, hogy valaki nem akarja végignézni, mi hol volt. Kivéve a pótpénztárca, a nagy gimbal, tablet, hőmérő, bakancs, spirálzár és papucs. Íme. A motornak a hátsó kis tartójába, a hátsó doboz alatt van pótizzó, az első és a póthátsó izzó, elsősegélycsomag, bobdávítókészlet, egy cső benzin és levegő átfejtésére, esetleg másik gumiból, hogyha menet közben, vagy akár egy autótól, egy defektjavítókészlet az belső gumihoz, biztosítékok, kis csavarok, egyebek, aztán nedves törlő, pótkaja, kendők és egy sapka. Ez szintén a sapkának is jó, hogyha ideg van, mostában ebbe szoktam adni a sátorba. Hangrögzítő, kamera, drón, mentőeszköz, töltőkábel, telefontöltőkábel, memóriakártyák, motoros ruha, vízárózokni, rövid és hosszú nadrág egyben, motoros fürdőgatya, pulcsi, ezeknek a tokja. Egy tok, 2, 3, 4 póló, 4 alsógatya, 4 zokni, és ezeknek a közös tokja. Ez a póttok a szennyesnek. Aztán szerszámok, ebben kis csavarok vannak és egyebek. Gyorskötözők, szintén egy bóvdávítókészlet, de ezt valószínűleg ki kell venni. Hajtókar, szerszámok, ilyen kukacos rendszer a külsőnek javításához, pótfékkal és kuplunkkal, szintén még egy pót első izzó, a hajtókarhoz való dolgok, hosszabbító és egy elosztó, 4-es elosztó, duct tape, lista, hogy mit kell vinni, akciókamera alkatrészek vannak ebbe, WC papír, papírzsepi fontos, kis kötél, hogy valamint húzni kell, kötni kell, akármi, bármire jó, nem nagy, nem nehéz, egy pumpa, amivel a motorkerekét szoktuk pumpálni, ebbe meg akciókamerához ilyen pótrögzítők vannak, póttalpak, egy hálózsák, matrac, sima felfújós, kényelmes, esőruha, egy törő, két törő közül, egy felfújhatós párna és annak a húzata, egy kis ilyen rongy, hogy lehessen dolgokat tenni a sátorba, például a kondenzációt hideg esetén. Ez egy ilyen mobil grill, ezt most nem rakom össze, de kicsi. Sátor, bukósisak, ivós táska, térdvédő, motoros ruha és kesztyű. Na hát, én ennyi cuccot szoktam vinni. Ezen még akarok optimalizálni kicsit, mert némi dolog még nehéz, az másik sátor talán, meg egy-két dolgot még csökkenteni, meg amit lehet kihagyni. Egyeztetni kell, hogy ketten, hogyha többen mentek, egyeztessetek, hogy ki mit visz, mert nem kell két belső például általában. Úgyhogy, ja, hát ennyi, köszönöm, hogy megnéztétek.